Köszöntöm kedves nézőinket, Önök a Kalocsa TV szerda esti híradóját látják. 2023. április 12-én, este 7:30-tól. Nyuszi ül a fűben, hatalmas húsvéti tojás, Fanti bohóc lufi alkotásai és egy kis meglepetés is várta a gyerekeket a családi délelőttön. Lakossági fórummal zárult a 75 milliós felzárkóztató program, 170 fő a szegregátumban élő, hátrányos helyzetű. A színházi élet újraindítását tűzte ki célul az Innovációs Központ, 3 előadással készülnek a következő időszakban. Nem szegte kedvét az esős idő azoknak a gyerekeknek, akik szüleikkel, nagyszüleikkel ellátogattak nagypénteken a Kalocsai Innovációs és Közművöldési Központ húsvétváró családi délelőttjére. A Nyuszi ül a fűben elnevezésű programra ugyanis folyamatosan érkeztek az érdeklődők, akiknek egy kis meglepetéssel is készültek a szervezők. Már a megérkezéskor mosolyt csaltak a szervezők a gyermekek arcára, akik a kamaraterembe lépve egy hatalmas húsvéti tojást is megcsodálhattak. A Kalocsai Kézműves Kör tagjai ugyanis nem csak az asztaloknál segítettek a tojásfestésben, hanem egy nem mindennapi alkotásnak is nekifogtak. Egy hatalmas, nagy 120 cm magas és közel 1 méter átmérő tojással készültek ide nekünk, és nem csak a tojással készültek, hanem természetesen annak a pingálásával is. Nagyon szépen köszönjük nekik is, hogy megjelentek, és egyben szeretném megköszönni az Innovációs Központ munkatársainak is, hogy segítettek ezt a rendezvényt összehozni, és egy ilyen színvonalas, csodálatos és nagy rendezvényt sikerült a gyerekeknek csinálnunk, ami ugye mindig hálás, pláne hogyha ha körbenézünk itt és látjuk ezt a csomó mosolygós, derült kis arcocskát, akiknek ugye azért mindig megéri egy ilyen programot csinálnunk a városban. Sokan szerettek volna találkozni Fanti bohóccal is, aki színes és változatos lufi alkotásokkal varázsolta el a gyerekeket és a felnőtteket egyaránt. Fantival Andi, Áron, Ábel és Dorka is találkozott, akik kalocsai mintás húsvéti tojást is készítettek a délelőtt során. A gyerekek készítettek mindenféle karcolt tojásokat és festett kalocsai mintás húsvéti tojást, ezen kívül arcfestésen vettek részt és kaptak lufit. És hogy éreztétek magatokat? Jó! Természetesen nem maradt el a népszerű arcfestés és csillámtetoválás sem a családi délelőttön, amelyen gyermekek és szülők együtt hangolódhattak a húsvétra. Egyéni fejlesztési tervek, kulturális programok és roma pasztoráció segítették a felzárkóztatást a TOP pályázati forrásból megvalósult komplex program keretében, amelynek záró lakossági fórumát tartották a testvérprojekt keretében megépült új roma közösségi házban. Az uniós TOP pályázati rendszer keretében megvalósult összetett projekt a szegregátumban élő lakosság felzárkóztatásának felgyorsítását tűzte célul, élményszerűbben, mint a Szociális Központ intézményi keretei között történhet. A program néhány kisebb eleme még hátra van, ám nagyobb tömegeket érintő része már megvalósult. Az infrastruktúrális fejlesztéseket megvalósító 250 milliós testvérprojekt keretében megépült új roma közösségi házban tartották meg a programhoz kapcsolódó utolsó lakossági fórumot. A megjelenteket dr. Filvi Géza köszöntötte, örömét fejezve ki, hogy ilyen a városunkban a cigány lakosság életét és felzárkóztatását megkönnyítő program valósulhatott meg, és köszönetet mondott azoknak, akik hozzájárultak a program sikeréhez. Schmidt Rajmund cigány származású önkormányzati képviselő, aki a személyes példájával is előjár a roma felzárkóztatás ügyében. A képviselő a megjelenteket biztosította arról, hogy bátran fordulhatnak az önkormányzathoz, hiszen amit lehet, megtesznek a nehéz életkörülmények közt élők lehetőségeinek javításáért. Ez a topos pályázat gyakorlatilag arról szólt, hogy a szegregátumban élő lakosságnak a felzárkóztatását próbáljuk meg valahogy egy picit felgyorsítani, más keretek között, mint ahogy eddig a Szociális Központban végeztük a munkánkat. Ezen a pályázaton, programon keresztül történtek olyanok, amelyek eddig nem voltak itt. Gondolok például egy roma pasztorációra, egy Isten tiszteletre, ahol megpróbáltuk a roma lakosságot minél nagyobb számban becsábítani Isten tiszteletre. Ezzel egy picikét új irányt mutatni a lakosságnak, hogy hát, hogyha lesznek olyanok, akik fogékonyak rá, és a későbbiekben el fognak járni majd Isten tiszteletre, de emellett számos olyan programunk volt, mondhatom akár a nyári tábort,
amely kuriózum volt a gyerekeknek, olyan programokat kínáltunk, olyan helyszíneken, ahova ők nagyon ritkán jutnak el, vagy egyébként el sem jutottak volna. A projekt magvát azok az egyéni fejlesztési tervek jelentették, amelyekbe 170 szegregátumban élő, hátrányos helyzetű lakost tudtak bevonni. Komplex programsorozat volt, amelyben nagyon-nagyon sokan vettek részt, összességében nyugodtan mondhatom, hogy több ezer emberről beszélhetünk, akiket elértünk a programmal. A Paprika Fesztivál keretén belül a roma kultúrának a bemutatása például óriási sikert hozott. Olyan koncertek voltak, és olyan előadók, roma előadók voltak, akire több százan voltak kíváncsiak, és ezért mondom nyugodt szívvel, hogy több ezer ember volt, akit elértünk a programokkal. És erről természetesen a lakosságot mindig tájékoztattuk a lakossági fórum keretében. Ez a mai nap az utolsó, ahol elmondjuk azt, hogy mik voltak a főbb állomások, mit értünk el ezzel a projekttel, mi a célunk, mit szeretnénk majd még a következő időszakban megvalósítani. A program összesen 75 millió forintos forrásának egy része a szakmai munkatársak és a projektmenedzsment béreit fedezte, emellett a lakosságot szolgáló eszközvásárlásokra, például televízió vásárlásra, illetve mintegy bő félszáz program megvalósítására fordítódott. Van egy-két olyan program elem még, amely egy külön csomagot tartalmaz, külön csomagban van benne, és ezt még meg fogjuk valósítani, de egyébként egy 2-3 hónapon belül lezárjuk a teljes programot. Nyugodtan mondhatom így, hogy még van egy-két program elem, hogy sikeres volt, nagyon jól teljesítettek a benne résztvevők, itt gondolok azokra a munkatársakra, a szakmai munkatársakra, akik ebben részt vettek, illetve hát nyilván azokra, akik eljöttek a különböző programokra, nagy örömmel fogadták azokat az eseményeket, amelyeket megrendeztünk. Mint elhangzott, a hátralévő elemek az egyén fejlesztési programokban résztvevők számára tartandó kisebb tréningek lesznek, amelyeken meghívás alapján vehetnek majd részt az érintettek. A színházi élet újraindítását tűzte ki célul a Kalocsai Innovációs és Közművelődési Központ. A következő időszakban 3 előadással is készülnek a nagyérdemű közönségnek. Áprilisban egy asszony monodrámát, májusban a Boeing leszállás Párizsban vígjátékot, az ünnepi könyvhéten pedig a Don Quixote szindrómát mutatják be. Sajnos a koronavírus járvány sokat elvett a mindennapi életünkből és a kulturális életünknek a megéléséből, és ez talán az egyik legékesebb példája, sajnos a színházi élet volt minden városban. Most már azt gondoljuk, hogy kellő magabiztossággal hozzáfoghatunk ahhoz, hogy újra szervezzük Kalocsaváros színházi életét. Jelentette be Zsikó Zoltán a március 27-i sajtótájékoztatón, amelyen dr. Filvig Géza polgármesterrel mutatták be a város idei nagy rendezvényeit. A programok között 2+1 színházi előadás is szerepel, a cél a színházi évadok visszaállítása. Április 28-án Péterfi Novák Éva, Egy asszony című monodrámája lesz látható itt a színházteremben. 3800 forintért lehet még jegyet vásárolni erre az előadásra. És lesz egy másik előadás, egy vígjáték. A Boeing című előadás lesz látható a május 5-én itt a színházban. Erre sajnos már jegyet nem lehet kapni. És az ünnepi könyvhét keretében kerül megrendezésre egy harmadik színházi előadás, az pedig nem más, mint a Don Quixote szindróma, amelyet a Dérné program keretében valósítunk meg itt a színházteremben. Az egyik legfontosabb célunk a szabadtéri nagy rendezvények mellett az, hogy a színházi élet is újrainduljon, és azt gondolom, hogy ez a három előadás ez egy szép indítása lesz ennek a törekvésnek. Az ügyvezető igazgató továbbá kiemelte, a legfontosabb, hogy olyan előadásokat hozzanak el, amelyeket a kalocsaiak szeretnének megnézni. Példaként említette a Boeing leszállás Párizsban című előadást, amely társadalmi igény hatására került be a programok közé. Március 30-án tartotta meg a Kalocsai Szent István Gimnázium ünnepi műsoros estjét az István napok alkalmából. A hagyományoknak megfelelően színpadra léptek azok a tanulók, akik a Kalocsai Liszt Ferenc Alapfokú Művészeti Iskolának is növendékei, az est második részében pedig a János Vitéz színpadi feldolgozását láthatta a közönség. 9 zeneszerző művét, többek között Weiner Leó rókatáncát és Chopin Ambol keringőjét is hallhatta a közönség a Művészeti Iskola növendékeinek előadásában csütörtökön. Az István napok műsorestjének második részében a János Vitézt adta elő a gimnázium színjátszó köre,
Petrás Éva rendezésében. Köztudott, hogy idén ünnepeljük Petőfi születésének a 200. évfordulóját. Így a téma adta magát, hogy az istvánnapi műsorunk keretében egy Petőfi darabbal készülünk. Azért esett a választásom a János Vitézre, mert amellett, hogy Petőfi egyik legismertebb alkotásáról van szó, minden korosztály számára élvezetes és érdekes történet. Az istvánnapok műsorának második részét hagyományosan színpadi, irodalmi, zenés vagy táncos előadás alkotja. A most bemutatott János Vitéz szereplőinek toborzása már a tanév elején elkezdődött. A szereplőknek a gárdája úgy állt össze, hogy tanév elején toboroztam embereket, és eléggé nagy volt az érdeklődés, tulajdonképpen minden évfolyam képviselteti magát. Volt néhány szerep, ilyen például a főszereplő János Vitéz is, ahol volt egy előzetes elképzelésem arról, hogy ki tudná jól megjeleníteni a karaktert, így bizonyos embereket meg is szólítottam. A darabot ráadásul nem csak az est résztvevői láthatták, ugyanis a délelőtt során nyilvános főpróbát is tartott a színjátszókör általános iskolás diákok jelenlétében. Összesen 380 kg darabonként 5-10 kilós csippel megjelölt pontyot telepítettek március 29-én a Szelídítóba. A haltelepítés különlegessége, hogy az ország 5. legnagyobb, 80 hektár vízfelületű, 105-200 méter széles, átlagosan 3-4 méter mély, természetes tavába először kerültek olyan halak, amelyeket azonosítása alkalmas csippel, nyomkövetővel láttak el. A telepítéssel egy időben beszerzett csipolvasónak köszönhetően az egyes példányok jól nyomon követhetők lesznek a jövőben. Azt azért jó tudni a horgászoknak, hogy a kifogott 5 kiló feletti pontyokat eddig is azonnal a legkíméletesebb módon kellett visszaengedni a tóba, és ez a szabály idén sem változott. A nagytestű halak telepítése és csippel való jelölése a szelíditavi horgászversenyeket szervező Györgye László ötlete és kezdeményezése. A hatalmas pontyokat és a csippeket a horgászverseny bevételéből finanszírozták. A közel 4 mázsa összsúlyú méretes példányok a helyi horgászati szabály szerint is csak eszmei értéket képviselnek, viszont kifogásukkor kivételes horgász élményt nyújthatnak. A Szelídítóba április 16-áig telepített halak súlya eléri majd a 100 mázsát, tehát az idei horgászszezon a halak mennyiségét tekintve már a második negyedévtől is sikeres lehet. Az első nagy próbatétel április 23-án vasárnap lesz, a Dunapatai Horgász Egyesület 8 órától 11:30-ig ekkor rendezi meg a hagyományos tavaszi horgászversenyét. Kedves nézőink, köszönöm, hogy velem tartottak. Híradóval, friss hírekkel legközelebb péntek este jelentkezünk. További szép estét kívánok, viszontlátásra!